Sziasztok, Smisi 83 vagyok, és Hollywoodra fogok játszani, azaz csupákkal. Jó napot! Jó napot. És nem azért, de szerintem a kínai, ez sokkal jobb. Tessék? Szerintem a kínai spotter az sokkal jobb. Gondolod, hogy jobb? Tudod mi? Nem. Mert neked 180 a pened? Neked meg 181. Igen. Igaz. Én pattanni fogok az isu frontjáról. Én meg nem. Nincs is isu, csak sú. Nem baj. Küldött pattogsz a Ruru, a R3. Persze. Max de sziláncod elepattanni arról nem lehet. Én legszélét tudod, azok akkor is megkezdem. Ja. Még jó, repedsze, lehet, hogy akkor kicsit lőnél bele. Ma fogom Szerintem itt megyünk napozni a tengerpartra, nem? Aha. És majd a kis szigetethez megyünk. Tényleg, megmutassuk a kis sziget? Ó, Istenem, keresek itt vakon, de közben. Na, hát megmutassuk a kis szigetet, majd te megint beállsz. Jó, én bemegyek, te meg... Majd rád nézek. Fedezi. Na gyerünk már, jó. Gyerünk csupák. Basszus, milyen OP-kre sikerült az a japánága, Evi? Basszus. Nem? Ja, bazd meg. De azt nem feedelik már? Feedelik. Jó, bazd meg! Na, Nerfelik. nerfölik, basszus. Túl sok. Kicsit csupák. Részeg vagy. De Egy- elméletileg fogják nerfölni, de ez nagyon OP. Amikor mindig róról beszélünk, bazd meg. Hogy is hívják a ötös az nagyon szerintem rossz lett. A Bodrogi ellen. Az nagy is, szóval nem bír elbújni. A Bodrogi ellen nem bír semmit. Hogy hívják, nagy is, nem bír elbújni. Na figyeld, kis sziget. Kis sziget, érted már? Menő kis sziget. Na nézem. Kis többő kis szigeteket. Úgy hiszem, hogy nézem közben, meg nem is nézem. Júj! Ott egy ellenség, el akarja foglalni kis szigetet. Hát az... Hát igen. Bazd meg, nincs lövegsüllyedés innen. Kis sziget, kurva anyád. Hát szerintem is. Szerintem is kis sziget kurva anyád. Na gyere fő. Oh. Kis sziget kurva anyád. Hát a csupák téged szétlőnek. Hát ne a kis szigetre kellett menni. Nem kellett, csak akartál. Figyeld, kis szigetről belehúztam neki egyet. És nem bírtam rálőni, mert nem volt az... Aha. Itt az M4, nem tudom micsoda, várja már. M4 akva. Én rálátok innen, de le fog pattintani, figyeld. Nem. De gyere be elém! Ja, bozzog. Miért nem szólsz? De rohanjuk azt a izét, ez az Nem, megy van a táromba. Hát de az nekem bőven. Itt van, ennyi. Hát meg is van oda. Figyeld, figyeld. Figyelem. Profi így játszol. A profik, oda se nézzünk, jó? Nézzük inkább a T25-et, hogy szép. Úristen, a profik azok már csak így játszanak, igazad van. Júj! Ó, shoot levettem, hogy is hívják a lánca. Trollgános? Nem tudom. Remélem nem. Ajtók én belőle. Csak lepattintod, basszus. Hiáza Igazad, meg. hogy ez az egy pen az lényeg. Hát, látod, én átütöm, te nem? Hát. Még egyszer lepattint. Ott a röhöm, látod, kellett emlegetned szegényt. Hogy nem fogsz Nagy csöves, az meg. Nagy csöves, úgy nagy csöves, hogy kis csöves, és közben úgy nagy csöves. Mert van nagy csöve, ami igazából kis cső, meg van nagy csöve, ami kisebb, mint a nagy cső. Ja, az a sú megdöglött. Félsz tőle. Hájá, És le akarod dobni ezt a 80 HP. be akarom én. Inkább menjél ott arra téteni. Hát nem tudom, ki akarta belopni a T71-et, és úgy nem sikerült, mint az állat. Hát nem akartam én belopni, figyelj, én már lőttem egyet. Ja, te hagytad, te inkább csak hagytad. Hát ja, most elfordultam én. Hájá. Én igazából csak a szura fókuszáltam. És akkor én meg a lövegpajzsát daráltam automatával, igazából az az igazság. Nézzél, lássa, hogy jön a spicmászakig. És látod, azt tudod mi? Ne! Az mi? Ez Isten vagyok. Ez az, úgy te tudok be. Begérte bazzeg táras. Figyelj, egyik a társam láncára ment. Gyerünk a Jackson mögé, mert a Jacksonnak nagy a páncélja. Az de nekem ez a spitz, ez kurva lassú. Hát lassú. Az igaz. De az állat olyan lassú. Spot jössz ki. Ez olyan, de 12 tonna. Aha. De figyelj, az biztos, hogy elő fogok bedarálni egy isármat, mint te. Azt mondod? Aha, mert egyre kevesebb a penem.
Full HP-ro? A penetrationom. Hát jó, full HP-ről nem, de 600-ról biztos előbb elviszem, mint te. Nem biztos ez. Na most fiatal köbödre, ne szokjál. Előjön már! Látod, így köbödszerzni látod. Milyen lassan száll a golyója. Úristen, belém Jó. tud lőni. Na megvan. Azt akkor így pont. És most menjünk a Black Pra... Hát akkor T26 elnégy mögé. Addig be is tárazok. Ilyes ára. Aha, ugye úgy rám látott. Na most kell bedarálni gyorsan. Ah! Majdnem bevittem pedig a hasát. Hasát. Az... Hát ezt én is néztem azt, hogy... Úgy itt ami hátam meg az ez a nagyház. Egyszer oda bement egy MT. Az... Aha. Mi? Oda, vagy oda, vagy... Oda abban a nagyba átadult, az. Hol? Bebugolt? Ja, bement és bent furikázott a házba. Igen, azt se tudja, hol van, látod, leesett rólam a spot. Most visszajöttem a bázisunkra? Ja. Jó, azt hittem, hogy kerestem itt a GV-be. Hozzák már vissza, és akkor nekem kell lehozni a csatát 200 HP-val, és megnyerem, és megmutatom a csupáknak, hogy jobb a spic, mint a VZ. És én fogom átvinni a spic, mert kevés. Várjál, nekem nem volt egy kill véletlen? Nem. Nem, mert nem bírtad belopni. Az. Jaj, most mindjárt megmutassa, hogy kell, jobb vécel a spitz, mert az még... Már bocsánat a káromkodásig. Hát nem tudom, meg bocsánat csak. Nővérkék ezek ne nézik. Tessék? No, nővérkék azok ne nézik ezt a videót, mivel ebben nagyon sok káromkodás van. Hát ez nem sok. Csabi, hogy is hívják. Úristen, azt úgy, hogy? Hát az igen. Látod, ezért jó a Úgy spic. Ki fog velem baszni? Ne! Ez már tudás, Albert. Láttad? Gyerünk már, Dicker Max. De a Dicker Max egy centigramot nem... De... Látod, Albert? Látom. Nem lőtt bele semmit, és még bukjuk a picsába, mert ott a split, azt nekünk van egy 6%-os ohó. Szerintem ne is nézd. Úristen, szerintem se. Nem, ezt nem. Úristen. Menjünk is Ez hármasra. fight. Ez fight. Hozhatok Leopard PT-át? Hát de nem. Figyeltőnek adtad el? Nekem nem úgy volt. Nem. Tessék? Nem volt olyan pár PT-en. Nem, de volt eltenőted. Ott van. És akkor most lehozok Leopard PT-át, megváltom a világot. Mi? Eltolom. Megváltani. Mi? Még kéne megváltani. Hát nem miattad fogunk. Hát jó, nem. Ha vesztünk, akkor játszunk lehet, hogy ezt te miattad van. Jó? Nem tettem magam, elfoglaltál a Skype-on, most figyelj, amikor valaki hív, azt írta Miklós, bassza meg, suliba vagyok, mert írkáltam neki, ezt tudtam, hogy suliba van, de nem baj. Szegény Miklós. Megnézze ezt a videót, akkor rájött, hogy direkt csináltam, és elveszünk tele. Hát, És nem. a kis Kovács Miklós az egy csóró, mert megkérte Csubák, hogy ezeket magyarázzam el. Mi? Igazából nem csóró, szegény gyerek, csak. Csak szegény. Csak szegény. Nem. Az nem, igazából nem csúr szegény gyerek. Ja. Igazából nem csóró, nem Az, szegény. hogy megtudod. Aha. Jó. A T10 olyan, mint te, csak... Amúgy van még téve kezdődő... Ja, van, jó van. Mi? Nem is kevés. Mi a téve kezdődő? Orosz? Nem orosz, csak sima tank. Amúgy orosz nincs, vagy van? Van. T28. Ugyan már, akás van. Na, ráláttam egy Úgyhogy picit. úgy majdnem. Hát fél ráláttam egy De picit. bassz, én is rálátom egy picit. Le, És menjünk. ez el... Én fönn megyek Nem inkább. ennyi fönn, mert akkor tényleg elveszítsük. Mi? Ez mert.
2-9. Várjál, Után felérünk egy le kell 9-est. menni valahogy, mert itt a lő. Ja, lehet, hogy be fog kapni egyet a lővétől. Sőt, biztos. Nem, jó. Figyelj, Science Scrape. Ez mindig kell. Figyelj, hogy jobban Ő át. torna tetejét vett, hogyha fullos. Persze! Komoly! A Centurion 7/1-nek. Nem, ott izének annak. Eltelt. Jújúj. Az úgy ezért kapott. Köszönöm társam, bazd. Megpróbálok a hátába majd menni. Úr, anyád, most kitolok. Na jó, nem. Szintén menjek a hátába? Szerintem menj a hátába. Mindjárt bekapok egy lövés, mert szmatánkodik. Menjek a Centurionnak a hátába szerintem? Menjél már, mert mi védi? Semmi. Egy eltelet, meg most egy lővel meg fog lőni velem. Na akkor gyerünk. Figyeld, elhiszi a dolgot. Hát csak a tornyára lövök. Csak mondom, hogy nem a tornyára, de én meg arra lövök. Elbaszta. Lefogom. Fiad, engem akar. A kis buzzancs. Gyere, be kell menni mellé. Majdnem becéloztam a Gyere, gyere. Gyerünk, akkor te menjél, puffancs. Bácsi. Fiad, be fogom vinni a hasát. De mit engem? Azaz! Gyújtott, nem gyújtottam, Ú, ez picsa. hogy megvan. Ez hogy megvan. Hát, Nem áll, nem áll. Mit engem lősz? és belopják! És belopják! Nem hiszem, hogy gyorsabban tűnt az általán, mint az... Úristen. Most ezt élapom. Az eltört az jó. Ja, Istenem, estész. Jó van, nem belopják, azért én loptam volna be, de... Azért 0. Én menjek inkább előre. De miért? Hát mert én full AP-s Ja, vagyok. mindedbe akarsz lopni. Most álljak meg, és akkor Én várom. akarok. És itt van a lore, a lőve, a T31, a lore, Nem az mondok igen, sem. mennyi lore. Lóra ez, lóra az. Egész francia hadsereg, mi? Figyeld, ott a lore, figyeld, mikor szökik, egyik videóban van ő, mikor szökik. Start. Úristen, az mi volt? Figyeld, hogy elkapom. Hát ezt nem. Hát ne, hogy látsz rá egyáltalán? Gyere, én megyek tovább. Gyere, ott a lór. Ott a spic, nézzük. Úristen, de beloptad, Albert. Beloptam, de az ő ki lesz sniperkozza, mint állat. Tudod, mikor álljál meg az anyád picsa? Ja, amúgy igaza van. Jobb klikkosz lő, nem? Nem tudom, ezeket is szénelőjük? Most már nem látok rá. Picsába. Gyerünk lórra. Tehát mennyi? Meghoztam, mindegy. Aha, ott az AMX. Aha, azt érzem. Hát de Szegény gyerek. Visszabuk. De persze, mikor meglátom, addigra már... mindjárt mindenki elszökött hal. a lór. Te elszökött, hát persze. Van mindjárt- Amúgy figyeld már, mint hogyha a fordítva ellenék a Hogy kettő. akkora hülyeséget csinálok, mint az állat. Kávéz. Kávéztunk el. Tényleg? Mhm. A T34-es azt hiszi menő, de nem, fiat, befordítom a páncélom, át se bír vinni. És az 50-120. Ú, Na lóra. ja, hát igen, 3-9-es. A lore kapott Na. valamit, hogy... A lore Nesser... Úristen, gyerünk a lyukba. Spicli. Azért bekepelünk, azért nem tudom minek, de bekepelünk, jó van, keperjünk. Na. Hát azért... Hát jó van, most milyen jó, bebírnak ők is kepelni, de nem fogják meg, tudják, hogy le lehet játszani a meccset, és itt is. Lepattintottad, hogy levette látszom. Szerintem nem tudom. Bocsánat. De már bekepeljünk, épp most utolérném a lort. Utolérnéd a lore, tehát ha megindulna, akkor nem érnéd be utol a lore. Hát de hülye, nem indulnak. Mehetünk már hátába. Megyünk. De úgy szerintem nem fullos, mert egyszerű vittál. A kettőből. És bekepelünk, de figyelj, T34 még él, még az se, hát akkor mivel lőhetek? Lore! Jó? Nem áll. Semmit nem Cap. lőttem majd csinálni, semmit. No cap, hey. Semmit. Lelőttél. Semmit. Á, ugye már kettőt. De még lelopom. Franc. De no cap. Jó van, mindegy. Most no, figyelj, könyörgök. No. Hívott is a paróci. Átadjuk elfogadva, ennyi. Átadtuk.
Én sebeztem. Úgy eldobtam 2500. elfoglalva, hogy puh. Pff. Sebeztem. Na, előző csata. Nyertünk? Nem. Na várj. Na, megint azokkal, mert le kell szószóz. Hát igen. Ja. Mindent beloptam. Na, megint a... Hát akkor nyomhassuk, gyerünk. Jaj. Kiropogott a hátam. Oh. Azaz, 8-as. De mennyi heavy? Is három. Kávé jött, az amúgy puha. Tiszta puha. Amúgy ja. Azt tudod, hogy nekem mire emlékeztet? Kávé 4-nek a tesójára. Nem. Mire? A 4-es T28-ra, annak is így ilyen, tudod. Ugyan már! Csak azért, mert van két bücske elő. Nem csak Tornya azért. is azért hasonlít. Tornya is rás, nem? Nem? Mondd már. Ha? Albert? Albert? Most duci vagyok. Bedurcisztál? Beégtél? Jó van, nem? Hát de amúgy nem hasonlít rá egyáltalán, csak az a két ducskola miatt elő. Most figyeld a testét, és akkor kicsinyítsa be. És akkor mi lesz? Lesz egy olyan új prémium tank, ami van. Ja tényleg, amúgy máma meg lehet venni a Rudit. A Volker biztos megveszi. És kapsz már 1650 aranyat. Hát figyelj, csupák megveszünk, aztán veszünk egy év prémium napot. 1650 aranyba. Skodát is meg lehet venni még. 250 aranyat kapsz, meg pont annyiba kerül, mint a Rudi. 250 aranyat kapsz, meg ezt a... Hát akkor jó volt, drágább. Várjál. Még spoton 7 nap prémiumot. csak. Tavaly vettem 2 hónapot. Amúgy itt reklámozok most itt a prémium napokat, érted, hogy menjenek Most vásárolni. ezért goldot a végén, gyerünk. Igazából ezért igen, pénzt fogunk kapni a végétől. Na jó, egyébként megvárj, mit mondtam, hogy a hülyeség volt. Nem tudom, amit mondtam, ami hülyeség volt, az biztos, hogy nem hülyeség. Most ezt jól megmondtam. Úgy elfelejtettem, de valami hülyeséget mondtam. Valakiről valamit mondtam. Mit mondtam, csupák? Nem tudom. Na jó van, mindegy, akkor elfelejtettem, majd megrassuk a videóval. Nincs ott semmi, ne szívas. Na jó van, akkor én is megyek. Figyelj, itt majd jönnek a heavy köztük az oldaluk. Ah, És 110 még egy... egyből az is 3. Egyből. Jú! Várjál, Na, innen na jó előbb. van, na jó Mindjárt. van. Persze. Figyelj, darációzzák. Mi a jó? Lepattintott. Mi a jó lepattintott? Gyerünk, szüki. Jövőre leáll. Úristen. És én meg... Gyere, Albert. Jövök. Nem áll, hogy elhoztál ez végig. Kitároztam. De ezt... Nem lehet még egy a tárjába. Azaz. 10. Ott a kávét. Gyáz. Hátam mögött. Buzi. Isten, milyen buzi. Nem van látom, Megdöglik, van hallod, végig. megdöglik csak az, hogy engem megöljön. Dögöljön meg, hallod, az meg kell dögöljön. Csupát Látom. hallod meg a picsába, ez Láncolom. egy kurva. Ez az. Hát láncolom, az cső. Ez az, ha, úgy kellett neki. Az kijön le, megdöglik, csak azért, hogy megöljen egy... Ne. Elkezdtem aludni. Szóval, gondolom. Olyan hangod van. Akinek megy a hasa. De jó van, hogy szerintem a várost veszítettük, hanem supportos. Supportos! Jó van, hülyeséget beszélek. Kál már nem viszed be. Nem, elé ment. De rohadnál meg, hogy tudod, amikor... Ó, na hát, miért nem lövik a társak? Hát miért nem lövött te? Megnézem, hogy állok a városba. Na ne. Megnézzük. Velünk is van egy Lukász. Ja, hát az... Hát igen, hát igen amúgy. Az a Lukász, az úgy tudja, mit kell csinálni. Én mellé simán sétett. Ó, le van láncolva. És pattint. A Tiger 2 az úgy. A Davalacinor. De Volcano, Ne, belopják a társat.
Majdnem belopták szegényt. Majdnem beloptak. Az a tornya oldalán, hogy Rudi. Ja. Lehet. Ez egy isára? Ne! Istenem! Tehát vesztettük a várost ilyen hülyéket. Ez a Cromwell, ez csupán belopod meg ez. Nem, mert soha figyelek. 3 lopább, és ott a Spitz, Albert. Á, Ah! Bleh. Ne. nem látok innen rá. Ez az. Meg egy laggolok egy kicsit. Hát hallom a hangodon. Jól veséleztem őket. Na, Cromwell rászaladjak, ne szaladjak. Hát kellene, mert baszolok. Ott az is arm kijön is belőle. Nem is mondok most már sebb. Akkor nézzük inkább Albertot. Albert, lob már be, légy szíves. Várja. Kell betűtök. Gyere, lesz ide. Inkább betőtök. Te beloptad. És Hát maga nem. látod. Na, Dobtam már megint be, 400 HP mindig. hogy is ilyen? Hát akkor meg kell adni annak, aki belesebzett Albert. Na, hon az Arti azt. Artit kell leszi, hát. Hát be. Akkor az Arti az első. Hol az Arti, hallom. Cleberland szoktam mondani. Az igen. Azt igen. Ott van, basszus. Hát, szerinted rám néz? Na já. Anyádra nézi. Ez elbaszta. Mi a jó? Rek. Ej, javítanod kell a nagyiságot, mert be fog eltölteni, mint te. Nem baj. Figyelj, mindjárt kiszed a 110. De tudtam. Ez buziság. Na ez... De figyelted, hogy mikor spotolódott? Na még egyet. Repeszt kellett volna Na tölteni. még egyet nyomjunk le kettesekkel. Hogy... Pézi-kettőt. PC2. PC2. Na gyerünk már, 37 000 TP van egy PC2-n, de semmi baj. Ez egy 2 szintű tank, azért 37 000 TP rajta. Na. Ki van fenn? Csak halló volt? Halló, pa? De jó, hogy 3-as tér kaptam. Jó, nem olyan nagyban, most nézd meg. Mi van, amit nem viszünk be? Viszünk be. Hát, és mi az, ami bevisz minket? Ha, mi nincs? Jó FCM. Hát ja, FCM, Marder, Shu, Crusader. A BT7. Ja, nem, az. Azt hittem BT7 az. Ja, az is van. Crusader, amúgy Cruiser, de figyelj, semmi baj, Crusader. Az az 5-ös. Azt tudja, nem érdekel nagyon. Na, Város. itt fent ez az Antónia, csak úgy mondom. Jó. Csak úgy említeném. És hogy néz ki ez az Antónia? Na, hogy néz ki az Antónia? Akkor meséld el. Na? Ona je veliki. Hát figyeld, magyarul. Jó van, na. Figyeld, ki nem értette, amit most mondtál. De. Én értettem. Jó van, na most úgy Ez ilyen képzeljük el, dominus. hogy... Na jó, mondjad. A szilványa azt, hogy a szilva, na mondjad. Mi van, milyen szíva? Ezt mondja Dominik a szilványára, hogy szilva. Egyszer mondta. Mi? Na mindegy, mondjad. Milyen ki Ez az mindegy. Antónia? Én Nem tudom. bántsuk meg. Nem bántsunk meg? Majd csak a 10. videónál mondjuk meg, mi? Hogy megtudják. Hát mindjárt megvan az nyugi. Még egy-két videó. Legyen valami pesgés is. Majd a 20. felirat. Már de. Úristen Albert, gyerünk. Ez az Az- kész, ennyi volt egy 3-ast.
Nem, már valami lövítöztök. Tapsolsz, hogy meghaltál. Anyád. Na jó van azért, na fog vissza magad csupák. Úgy járunk, mint a Filip. Rohadt FCM, bazd. Úgy járunk, mint a Filip. Hát az FCM az ott áll valahol. Én úgy érzem. Ott, hát persze. Itt. Az... Vigyázz az Antóniára. Hú, úristen, 3-6. Most mi a szar? Albert, laggolsz mi? Mhm. Azért picsámat kell fordítani. Penetration. Penetration. 36-ot. Na jó, van persze. Tehát persze. Na, ennyi is lett volna ez a videó. Ez volt a szakaszozás a csupákkal. Na, sziasztok! Hello.